Magyarország és Lengyelország földrajzilag közel vannak egymáshoz, de a klímájukban vannak különbségek. A legnagyobb eltérés nem is feltétlenül az éves átlaghőmérsékletben van, hanem abban, hogy mikor indul el a tavasz, és milyen gyorsan melegszik a talaj. Magyarországon az éves átlaghőmérséklet általában 10,5-12 fok körül alakul, amíg Lengyelországban ez az érték 7,5 és 10 fok között alakul. Ez a néhány fok különbség a gyakorlatban azt jelenti, hogy a vegetációs időszak kezdete Lengyelországban 2-3 héttel későbbre tolódik. Magyarországban a tavasz kezdete körülbelül március közepére esik, déli, délkeleti országrészben és az Alföldön már februárban is megindulnak a korai növények hajtásai, míg nyilván a hegyvidékeken később kezdődik, és általában a vége október vagy november közepe. Ezzel szemben Lengyelországban a tavasz körülbelül csak március végén, inkább április elején kezdődik el. Mivel a klíma hűvösebb, mint Magyarországon, ezért a vegetáció kissé később indul, tehát általánosságban el tudjuk mondani, hogy a klímaváltozás miatt a vegetációs időszak hossza megnőtt, a kezdete pedig eltolódott tél végi, koratavaszi időszakra. És amit fontos megemlíteni a saját kertünk kapcsán is, az az, hogy mivel a talaj Lengyelországban lassabban melegszik fel, ezért a késő tavaszi fagyoknak a kockázata is magasabb, így ezért is választottam azt idén, és választom azt minden évben, hogy a növényeket csak inkább április közepe, inkább április vége körül kezdem el megmetszeni, felkészíteni a kertet a tavaszi indulásra. Illetve semmiképp se feledkezzünk el a csapadék mennyiségéről és annak eloszlásáról, mert itt is komoly különbségek vannak Magyarország és Lengyelország között. A csapadéknak a mennyisége első ránézésre nem tűnik annyira drasztikusnak. Ezek az értékek Magyarországon 5 és 800 mm között alakul, Lengyelországban ez a szám 6 és 700 között alakul. A különbség inkább a csapadék eloszlásában és intenzitásában van. Magyarországon egyre gyakoribbak a hosszabb száraz időszakok, ami hirtelen nagy intenzitású esők törnek meg. Ezzel szemben Lengyelországban a csapadék egyenletesebben oszlik el az évben, viszont alacsonyabb hőmérséklet mellett. Ezzel azt eredményezi, hogy a talaj tovább marad nedves tavaszi időszakban, de nyilván lassabban is melegszik fel, ezért maga a tavasz csak később indul el Lengyelországban, ahogy említettem, illetve ennek hatására ugye a növényeknek a fejlődése is később indul be Magyarországhoz képest. Úgy gondolom, hogy fontos beszélni a növényválasztásról is, a növény alkalmazásról is ebben a két térségben, mivel a klímabeli különbségek nagyon meghatározzák azt, hogy milyen növényeket választunk a kertünkbe. Magyarországon egyre népszerűbbek a mediterrán növények, például a leander, az olajfa, akár a banán vagy a füge, míg Lengyelországban ezek a növények nem tudnak megmaradni, nem ideális nekik ez a klíma, így inkább hidegtűrőbb fajokat választanak a lengyelek. Ami számomra az egyik legérdekesebb téma, az a kertkultúra. Magyarországon és Lengyelországban, én most már 8 éve élek itt Lengyelországban, így aztán van saját tapasztalatom is, de szeretnék erről mesélni nektek, mert szerintem nagyon érdekes. Ez egy nagyon izgalmas terület, mert igazi különbségeket lehet felfedezni. Lengyelországban a kontinentálisabb éghajlat miatt a díszfaiskolák és az évelő növények, különösen a túllevelőek, örökzöldek dominálnak, míg Magyarországon a melegebb éghajlat miatt a gyümölcs és a zöldség termesztése lehet a fókusz, a mediterrán hangulatú, szárazságtűrő díszkertekre fókuszál. A lengyel kertkultúra az utóbbi években óriásit fejlődött, és ma már európai szintű faiskolai termeléssel bír. Természetesen ezek általános tendenciák és projektenként, kertenként eltérhetnek. Összegzésként elmondható, hogy amíg a lengyel kertészeti és faiskolai termékekre és zöldterületek fenntartására fókuszál, egyébként elmondható szakmailag igen magas szinten, addig a magyar kertkultúra a tájjellegű, melegkedvelő növényekre és az otthoni intenzív konyhakertészetre épít. És szerintem itt jön be egy kevésbé nyilvánvaló különbség, hogy nem csak a klíma más, hanem maga a kertkultúra is. Lengyelországban gyakran látunk strukturáltabb, rendezettebb kerteket, több örökzölddel és stabil vász szerkezettel. Magyarországon ezzel szemben gyakoribbak a szezonális, virágos, lazább megközelítésű kertek. Ez részben természetesen kulturális kérdés, de nagyon erősen összefügg azzal is, hogy milyen klímában lehet biztonsággal tervezni egy kertet, és megépíteni azt a kertet. Remélem, hogy érdekesnek találtátok ezt az összehasonlítást,
Ha érdekelnek ilyen témák, akkor kérlek, hogy írjátok meg a kommentben, nagyon szívesen beszélek erről akár bővebben is, témákra bontva, ugyanis szerintem nagyon érdekes a lengyelországi és a magyarországi klíma, kertkultúra és egyébként a kerteknek a összehasonlítása. Úgyhogy találkozunk a következő videóban, sziasztok!